Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az ikerlángoknál, hogy van az ő kapcsolatuk, mit lehet róla tudni, fejlődtek-e, vagy változtak-e a helyzetek, az ő életkörülmények, vagy bármi. Az én értelmezésemben az ikerláng kapcsolódás kizárólag egy férfi és egy nő kapcsolata lehet, minden más verzió az nem ebbe a kategóriába tartozik nálam, az én értelmezésemben, úgyhogy kérlek el szerint nézd a videót, és most megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg erről az ikerláng kapcsolatról, hogy van ez a kapcsolat, milyen ez a kapcsolat. Ez itt a kérdés most, hogy mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról. Nagyon lehetséges az, hogy például ez a kapcsolat már előző életből érkezett, ahol elkötelezett kapcsolatban álltak egymással, és még az sem kizárt, hogy féltékenység vagy valamilyen nagyon zűrös dolgok vetettek annak idején véget ennek a kapcsolódásnak, viszont most mind a ketten nagyon is belülről nagyon bíznak abban, hogy ez most sikerül. És én úgy gondolom, hogy erre megvan a remény, bár itt rengeteg kétséget is látok, hogy mi újság ebben vagyis hogy mennyire tud ez összejönni ez a kapcsolat. Megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez a féltékenység. Milyen félelmekre utalhat most? Úgy látszik, hogy ez a kulcs kérdése ennek az egész kapcsolódásnak. Ez a félelem, ami bennük ott lehet, legalábbis az egyikőjükbe, és elég erősen, hogyha így közös energiaként megjelenik, mert hogy hiába erősödik, hiába fejlődik a kapcsolat, mégis ott van a háttérben, valamelyikőjükben az, hogy az anyagiakkal mi lesz, a szokásaikkal mi lesz, azzal, ahogyan eddig éltek, hogyan lesz. Azért azt tudni kell, hogy egy ikerláng kapcsolódás az legtöbbször nem először találkoznak, mint ahogy itt is mondtam, már nagyon erősen itt van a jele, hogy ez előző életekből jön. És amikor már nem először találkoznak, akkor ők tulajdonképpen sok nehezítéssel néznek szembe, ugyanis minden egyes sikertelen kísérlet után egy kicsi nehezítés jön hozzá. Hát ugye ez a ösztönző, mondjuk így, hogy valahol hogy csináljuk már meg. És bizony sokszor találkozom olyan személyekkel is, akik ugye megkeresnek, és láthatóan, vagyis hát érezhetően ők valami ilyesmilyen kapcsolatban vannak, és nem fogják fel, még nem eléggé feszít nekik például az, hogy ezt most már meg kellene oldani. Pedig mondjuk a későbbiekben, még az élet során azért többször lesz erre, vagy kapunk erre az élettől úgymond felszólítást, hogy na akkor álljunk bele és csináljuk és fejlődjünk, mert azért jön az életünkbe egy ikerláng kapcsolódás, hogy azt befejezzük. És mint ahogy mondtam már többször, hogy ez, ha egyszer aktiválódik, akkor utána az életünk végéig elkísér, és bizony olyan módon kísér el, hogy nem hagy békén, de ennek ellenére van, aki folyamatosan küzd, és egyszer csak tényleg lemond arról, hogy ezt megcsinálja. Itt is, itt nem ezt érzékelem, itt ezt egy ilyen felszínesnek, tehát nem olyan mély ellenállást érzékelek itt ebből, mint amiről az előbb beszéltem, hanem ez a felszínes ellenállás, mert valahol tudja mindkettő azt, hogy itt már éppen ideje lenne megoldani a ikerláng kapcsolódásukat, hogy magasabb szintre léptetni,
és itt van a remény is, tehát erősen itt van ez a remény, de hát most az emberi lényüknek tehát nem a szellemi lényük, hanem az ego, az emberi elme vezérelte kétségek vannak közöttük. Megnézzük még, mit jelent itt ez a hamisság. Akár az is lehet, itt erre utalhat, hogy a beteges ragaszkodás a fizikai síkhoz. Valószínűleg az egyik őjüknek van ez valahogyan hátráltató tényezőként is, akár azzal összekötve, hogy karmikus feladat ez például, hogy az anyagi síkhoz való ragaszkodás, tehát a vagyonhoz, a pénzhez, és bizonyos esetekben a körülményekhez, a szokásokhoz való ragaszkodás, és akkor itt ez a nehezítés az, ami valamelyik őket feszíti, de nagyon-nagyon feszíti, és én szerintem ez éppen a megoldás előtti pillanatnak az energiája van itt. Tehát amikor végül is megadja magát valamelyik őjük, amelyik ezzel küzd, és azt mondja, hogy jó, hát akkor legyen úgy. Tehát, hogy ilyenkor van az, amikor azt mondja tulajdonképpen az emberben a lélek, hogy akkor legyen meg a te akaratod, Uram. Ez az a pillanat, ez azt megelőző pillanatban, vagy hát időszakban vagyunk itt most. Megnézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatban, mit gondolnak egymásról, hogyan gondolkodnak ők egymásról, ez a kérdés. Kettőt kérnék szépen, mit gondolnak egymásról? Először a férfi ikerláng, mit gondol a női ikerlángról, és a nő milyen a férfiről. Hát a férfi ikerláng, ő egy jelentős munkahelyi váltás, vagy pedig a távolság, a kettejük között meglévő távolságnak a lezárására fókuszál tulajdonképpen a gondolataiban, és lehet, hogy a kettő össze is függ. Tehát ahhoz, hogy a távolságot le tudják küzdeni, ahhoz valamelyik őknek munkahelyet kell váltani, és akkor tudnak közelebb kerülni, közelebb költözni egymáshoz, akkor tudnak igazából fizikailag is egymáshoz költözni, de akár lehet az is, hogy akkor az anyagiakat remélheti attól, hogy megváltozik, és akkor már stabilabb lesz az anyagi háttér. Rákérdezünk arra, hogy akkor még mi más tudhatunk meg itt a férfi ikerlángnál, mi az, amit még itt megtudhatunk. A háttérben, ennek a változtatási szándéknak a hátterében lehet az attól való félelem, hogy tulajdonképpen a szerelem az, hogyha nem változtat, akkor ellaposodik a szerelem, és elmúlik, és akkor az egész nem ért semmit, amit eddig tehát az a veszteség, amit eddig beletett, illetve ott van még az a hatalmas vágy, szinte betegesen vágyakozik arra, hogy itt legyen már valami, akármi, tehát hogy úgy értem az akármi, tehát akár arra is gondolhat, hogy a távolság kettejük között csökkenjen, arra is, hogy végre változzon már a munka, és ez talán megoldást hoz majd a kettejük életében is, úgyhogy ez így mind a kettő lehetséges. És a női ikerlángnál úgy látszik, hogy az ő gondolataiban úgy gondol a férfira, hogy stabilan, és tulajdonképpen a női ikerlángban is van egyfajta szenvedély a férfi iránt, az is elég stabilan ott van már jó ideje, és elég erős is. Megnézzük, mi az a hűség itt, és a szerencsétlenséget is.
Hát a hűség azt jelenti, hogy a férfi az stabilan a pénzre gondol, és nagyon rosszul érzi tőle magát. Tehát itt most azért kibújt a szög a zsákból, hogy a férfi ikellángnál vannak ilyen hátráltató dolgok, hogy ő szerinte nem elég a kettejük jövedelme, ő szerinte nem lesz meg az, ami pénz, aminek kell lenni, tehát ő az, aki bele van ragadva az anyagi világban, és bizony van még olyan körülmény, amit vagy nem beszéltek meg, vagy hiába beszélnek róla újra és újra, nem oldódik meg, nem szűnik meg kettejük között ez a fajta nehezítő körülmény, és ez megint csak lehet az, hogy például a férfi nem tudja megváltoztatni az ő gondolkodását, nem tud másképpen nézni az anyagiakra. Például, hogyha a nő mondja neki, hogy megoldjuk, és majd jó lesz, mert hogy mondjuk esetleg benne több a nőben több a hit abban, hogy úgyis mindig történik valami, tehát ő neki van ilyen, mondjuk ilyen teremtőképessége, a férfinak meg nincs, és ő nem tudja el se képzelni, hogy ez hogy működik, hogy egyszerűen csak varázsol majd pénzt. Hát valahogy így, igen. Hát de igazából nem varázsol, és nem jó, ha mágiához folyamodik, de a teremtő képesség az azt jelenti, hogy bizonyos tudatszintek fölött már az ember kigondol valamit, és akkor ez egyszerűen csak úgy megtörténik. Hát ez a teremtő képesség valójában. Ezért fontos például a tudatszintek fejlesztése is, mert akik nincsenek még ezen a tudatszinten, azok el se tudják képzelni, hogy a dolgok valójában így működnek, hogy lehetetlen dolgok is újra és újra megtörténnek. Tehát, hogy így ezért kell a tudatszintünket és a rezgésszintünket emelni, mert ilyen, hát csodákat tudunk varázsolni, mondjuk így, de nem varázslással, hanem egyszerűen csak azért, mert a fejünkbe kipattan egy ötlet, egy gondolat, hogy akkor én ezt szeretném, és akkor az úgy történik. Na hát ezért ez a jó a magasabb tudatszintekben, ezért célszerű arrafele tendálni, és ezért érdemes ezzel foglalkozni. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak bennük egymás iránt, mit éreznek ők egymás iránt, mit érez a két ikerláng, itt is kettőt kérek. A férfi mit érez a nő iránt? Ez itt most az első kérdés, a férfi mit érez a nő iránt? És a nő a férfi iránt? A férfi úgy érzi, hogy nincs kivel megbeszélje a dolgokat, hogy anélkül, hogy ők nem beszélnek, anélkül ő nagyon magányos, anélkül ő nagyon elárult. Ő nagyon magányosnak érzi magát, hogyha nem tudnak együtt kommunikálni, ha nem tudnak beszélni. Tehát olyan, hogy ő nagyon hiányolja a női kellánk társaságát. Megnézzük akkor, hogy ebből még mit tudhatunk meg, mi az, amit még itt megtudhatunk. Úgy látszik, hogy itt az érzéseiben az is előjön, hogy reménykedik abban, hogy ebből egyszer a kettejük kapcsolatából a sima találkozgatásokon kívül valami elköteleződés is lesz, bár jelenleg, mint ahogy mondtam, akár munkahelyi problémák, akár anyagi veszteségekkel összefüggő problémái is vannak, és ezek ezt az érzést ezt befolyásolják, és tulajdonképpen lehet, hogy ezeket szeretné megbeszélni, vagy ezekről is szeret beszélgetni az ikerláng párjával, és ez így nagyon hát jó érzés számára. A női részről meg valamiféle betegeskedést mutatnak itt a lapok.
vagy éppen egy betegségből való kijövetelt? Megnézzük akkor, mit mutat, vagy mit tudhatunk meg erről bővebben. Mi ez itt? Inkább az utóbbira gondolok, hogy valamilyen betegségből való kijövetelt, méghozzá abból a betegségből, hogy ő képes volt letenni az anyagiakkal kapcsolatos folytonos aggodalmát, ami ugye a másik félnél nincs meg. És minthogyha itt a női kellánnál valamilyen átfordulás történt volna, hogy végre sikerült túllépni azon, hogy nem agyal már rajta, hogy jaj, hogyan lesz, jaj, miből lesz, jaj, mit fogunk csinálni, hanem ő ezen túllépett. Viszont még mindig vannak gondolatai, olyan nehezítő gondolatok, amitől ő nem érzi túl jól magát, ami az érzéseit befolyásolja, mégpedig az, hogy hogyan lesz meg kettőjük között a szenvedély, és itt lehetnek akár olyan is, hogy ugye általában jellemző az ikerlángoknál a nagy korkülönbség, és hogy az hosszabb távon hogy fog megmaradni, oda-vissza, kinél hogyan, vagy milyen nehézségek lesznek, vagy milyen nehézségek vannak már egy ideje, úgyhogy ő például ilyeneken is agyalhat, és befolyásolhatja ezt, hogy ő nem érzi jól magát jelenleg, de azért, mert mondom, hogy ő neki ilyen más szintű nehézségei vannak, mint a férfinak, tehát ez egy kicsit szellemileg, tudatszintileg egy kicsit magasabb szinten van ez a probléma. Megnézzük akkor, hogy a következő 1-2 hetes időszakban mire lehet számítani, mire számíthatnak ezek az ikerlángok, hogyan alakul a kettejük kapcsolata, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, következő 1-2 hétben. Olyan, mintha újabb veszteségek érnék őket. Valószínűleg ez azért van, mert nem jó irányba haladnak. Nem jó irányba fejlődik a kapcsolat, és akkor ilyenkor azzal ösztönöznek bennünket, ilyen idézőjelesen fogalmazva az égiek, hogy még nagyobb nehézséget pakolnak ránk, mert, mint ahogy az előbb is mondtam, el kell jutni a gödör aljára, és azt mondani, hogy akkor legyen meg a te akaratod, Uram, legyen minden úgy, ahogy lenni kell. Én már nem tudok semmit többet agyalni, és itt ez a hangsúly, hogy nem tudok többet agyalni, és amikor befejezi az ember az agyalást, akkor érkezik meg a megvilágosodást, amikor felgyúl a lámpa a fejében, hogy ja, hát csak ennyi. És amíg ezt amíg el nem érünk a gödör aljára, addig tulajdonképpen ez a fajta megfeszítés, feszesség jön, hogy hiába mondjuk anyagilag nem jól mennek a dolgok, még akkor valami nehézséget is kapnak, az is az anyagi szinten, ami például aztán további félelmekhez vezetnek, vagy pedig elköteleződéstől való félelmet, vagy egy féltékenységet is újra feléleszt valamelyik őjükben. Megnézzük még, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz. Mit jelent itt ez a kevés pénz? Igen, itt szerintem pontosan erre kap a férfi ikerláng fog erre az ő bizonytalanságára, az anyagiakkal összefüggő kétségbeesésére még egyfajta veszteséget kapni, akármilyen veszteségről lehet szó, de megkérdezzük, hogy mi ez a veszteség, milyen veszteséget kap még pluszba.
elveszítheti a munkáját, vagy pedig rosszabbá válnak a körülmények a munkahelyen, esetleg munkaidőcsökkentés, szóval valami így a munkájával összefüggésben, illetve lehetséges, hogy akár a kommunikációjukkal összefüggésben is lehet majd itt olyan veszteségi élménye, hogy olyan választ kap esetleg a női ikerlántól, amire nem számított, és ez őt teljesen összezavarja, és úgy éli meg, hogy ez úgy nem teljesen igazságos, nem teljesen jó. Úgyhogy ilyen típusú nehézséggel lehet szembenézni, még a féltékenységre is kérek. Bizony itt lehetnek olyan viták, kommunikáció, ami miatt aztán egy kicsit elmérgesedhet a helyzet. Egyáltalán nem biztos, hogy közöttük, hanem lehet, hogy akár a környezetükben, az ő saját otthonukban meglévő kommunikáció az, amelyik problémát okozhat ebben a kapcsolatban, tehát, hogy így, mint ahogy mondtam, párhuzamosan több nehézség is jelentkezhet, ami aztán ilyen szenvedést vagy veszteséget okoz nekik, azért, mert valamiféle döntésre akarják az égiek rákényszeríteni őket, és ezek az égi energiák, ezek itt vannak körülöttünk, és akinél éppen ez időszerű, azok nagyon is érzik, hogy olyan kényszert éreznek rá, hogy nekik most csinálni kell, nekik most dönteni kell, nekik most menni kell, még akkor is, ha ezt nem mondja senki sem. Ez valahogy belülről jön, belülről tudjuk, hogy mikor mit kellene csinálni, aztán legtöbbször lebeszéljük róla magunkat, na hát itt ez a fokozás, hogy most már nem hagyják, tehát most már lépni kell, és addig fogják ezt kényszeríteni, ameddig egy következő lépés meg nem tesznek. Hát körülbelül ez az, amit az ikerlángoknál a következő 1-2 hetes időszakban várhatunk. Én örülök, hogy itt vagytok, és köszönöm nektek, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót is, ahogy a többieket is, és emlékeztetnék mindenkit, hogy nem most héten lesz a személyes találkozó, mert most szombaton munkanap, ugye munkanapátcsoportosítás van, hanem a következő szombaton 15-én lesz a személyes találkozó, és a regisztrációs linket, illetve a regisztrációs linket, illetve az én elérhetőségemet is berakom a leírásba, illetve az első kommentbe, és mindenkit biztatok rá, mert ilyen ikerlánggal kapcsolatban rengeteg mindenről beszélünk, minden alkalommal nagyon sokáig itt voltunk, legutóbb este 8-ig, és tényleg reggeltől estig beszélgettünk, úgyhogy mindenkinek jut idő arra, hogy elmondja a gondolatait, meg meghallgassa a másikit, úgyhogy, és ez egy személyes jelenlétes, ezért bíztatok rá, hogyha valóban ilyen problémátok van, vagy ezzel vannak kérdéseitek, akkor gyertek. Úgyhogy köszönök mindent, és amíg nem találkozunk valahol, valamilyen módon, addig is mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!